probléma abból a szempontból nem múlt el, hogy menekültek ettől függetlenül továbbra is vannak. Ugyanúgy ellátásra szorulnak, mint azok, akik korábban itt voltak. Az állam nem vesz tudomást erről a problémáról, és nem segíti ezeket az embereket, legalább minimálisan. Az utóbbi néhány hét annyiban jelent újdonságot számunkra, hogy nyilván ezzel a gyönyörű határzárral és jogi zsákutcával, illetve hát nyilván a környező országok hatóságának intézkedése nyomán azért nagyon kevesen érkeznek a határsávhoz. Folyamatosan követjük, hogy mi a helyzet a határ másik oldalán, és hogyha van lehetőség, akkor mi magunk is megyünk, megnézzük a helyzetet, mert hát nyilván a legmotiválóbb minden önkéntes számára az, hogyha láthatja, hogy ki az, akin segít. Az, hogy valaki részt vesz ebben a munkában és jön oda, az egy teljesen másfajta élményt jelent. Személyes kontaktus az valószínűleg jóval meggyőzőbb, mint egy elkapott tévéműsor vagy egy hírblokk. És az az élmény valószínűleg pótolhatatlan, hogy nem csak az van, hogy nyomok a PayPal-ra egy ezrest, és akkor majd történik valami, hanem az, amit ő odavitt, vagy az, amit ő odadott, az ott láthatta, hogy helyben hogyan hasznosul. Csak más nem annyi, hogy kapott egy köszönömöt. Amikor odaadta a fogkefét, vagy amikor megborotvált valaki tükör hiányában. A napi rutin az úgy néz ki, hogy próbálunk minél több beérkező adományt olyan állapotra hozni, hogy azt rendszerezetten tovább lehessen adni. A Menedékegyesület folyamatosan jelen van, 2 műszakban kint vannak a szerbiai oldalon, minden reggel és délután ide érkeznek és felfegyverezzük őket, hogy akkor legyen megfelelő mennyiségű takaró, esőkabát, cipő, és élelmiszer náluk, ha elindulnak, akkor lehessen osztani. Szeptember 15-től van egy új törvényi háttér. Az, hogy hogyan néz ki a magyar menekültügy, milyen szabályzásai vannak, milyen buktatók vannak, milyen jogok vannak. Erről nagyon kevés információval rendelkeztek. A legelején voltak, és nem tudták, hogy akkor, ha most ők itt elfogásra kerülnek, akkor mi vár rájuk, és hogy fog ez az egész kinézni. Az látszott, hogy hiába vannak papírra vetett törvények, a napi gyakorlat és a nemzetközi kötelezettségeink és a magyar törvények olykor igen komoly távolságra vannak egymástól. Az ember azon gondolkozik mindig, hogy akkor most tulajdonképpen mi számít, ami le van írva, vagy az, amiről esetleg ad hoc döntések születnek.